sziasztok srácok, üdvözlök mindenkit, ebbe a videóban nem más lesz, mint scrabble-özni fogunk Domival. Sziasztok! És kérlek Dominik, mondd el, hogy mi a játék lényege, mert nem Jó. tudom. Az a lényeg, hogy ketten vagyunk most, mint látni lehet, és az a lényeg, hogy ez egy rajzolós játék, valamelyikünk rajzol, és a másiknak meg így igazából ki kell találnia. Ketten vagyunk benne, 80 másodpercünk van lerajzolni, illetve kitalálni, hogy a másik mit rajzol, és 5 kör lesz. Úgyhogy jó. nagyjából ennyi, akkor szerintem el is tartolom, Ajaj. és akkor te rajzolsz. És ugye most szót kell választanod, hogy mit akarsz rajzolni. Úristen, Jajjaj. próbáld lerajzolni, én meg eltalálom. Jó. És ott van a izénél a segítség. Mármint nekem. Hogy hány Jajjaj. betűből áll, amit választottál. Rajzolja. Várja, ez itt kérlek szépen zöldnek kéne lennie. Úgyni. Nagyon jó. Én elpróbálom találni. Ezt nem akartam. Na. Várja. I. Egy I betű van középen, annyit tudok már. Ez egy fa. Várj, ez egy virág. Várj, lehet tudom. Ez egy virágfajta. Pittypang? Nem. Ez nehéz lesz, az a baj. Várja. Segítek, az első 2 szó az li. Li. L Lilium. és egy I. Lilium. Azaz. Eltaláltam. Jó, mondjuk a lilium, az mondjuk egy virágot azért lerajzolok, annyiban nem tudod tényleg kitalálni, hogy most mi van. Várja. Majdnem kimondtam, mit választottam. Na várja, akkor No. azt mondja, hogy Ajaj. ez itt egy kutya, oké? Oké. Azt mondja, hogy és akkor várjál, és akkor a kutya milyen hangokat ad ki, vagy mit csinál a kutya, amikor beszél? Ajaj. Azaz. Szép. Az És én ott szó, látni, dog. mennyi pontot szereztünk. Én nekem van 125, Daninak meg 195. Na, itt vagyunk, srácok, tök jó. Véletlenül kiléptem, úgyhogy, ja. Nem baj. Na, mehet. Megint te rajzolsz. Ujjaj, oké. Ez amúgy nem lesz az a fú, de nehéz. 4 betű. Nudli. Ennyiben tudja, gyerekek. Ez itt egy hal. Most így. Hal? Várj, Hal. lehet tudom. Na, Ponty. Nem. nem. Ez egy hal. Várjál. Lazac. Nem. Várj. Milyen hal van még? Ajaj. Lehet tudja a gyerek. Let's go. Némi. Laza. Várj, ez nehéz lesz. Várj, hogy kell egy ilyet rajzolni? Várjál. Azt mondja, hogy itt a kocsi. Ez itt egy 3 kerekű kocsi. És a kocsiknak itt a hátulján szokott lenni. Az adja a leszorító erőt. Radar? Nem, várjál. Fúha! Ez egy autó, aminek van 3 SWAT-os autó. Mi? Ahol tettem nyilat, azt kell nézni. Hát igen, de az spoiler. Nem, spoiler. Írd le. Várjál. Talán igen, talán Hol nem. van ez a betű? Spoiler. Nem tudom, hogyan kell írni amúgy, hogy pontos ével. Jó, figyelj, eltaláltad, úgy kell írni, hogy spoiler. Spoiler. Az. Tehát nem tudom leírni normálisan. Na, hajjajjaj. Na, ebben annyit segítek. Most hát nem tudom, mennyire segítsek.
amit kell nézni, az nem a ház. Ez most nagyon szépen lerajzolok itt egy házat, jó, oké. Itt a kémény, és ebből mi jön ki? Ez most úgy néz ki, mint valami tűz, vagy ilyesmik, de... Ó, bazd meg. Jó. Várj, ez jó lesz, várjál. Ez Ajaj. nagyon jó, ezt érzem. Ez nagyon könnyű. Figyelj, itt egy focikapu, ez egy focikapu, és itt a labda, és akkor ő berúgja a labdát. Hogy hívjuk azt, ha bemegy a hálóba a labda? Várjál. Ha nincs, ugye nincsenek itt ékezetek, úgyhogy ékezetek nem kellenek. Játékos. Lerajzolom jobban. Várjál, hogy van? Ez egy kapu. Igen. Igen. Itt rúgja ő a labdát, és bemegy a labda a hálóba. Ronaldo, az igen. 20 másodpercet van kitalálni még. Mi? De most komolyan 3 betűs ott van fönn. Én azt hogyan találjam ki? 3 betűs ott van fönn. Segítség. 3 betű. Nem is látom amúgy az időt. Mi ez? Gól. Hát berúgta. Hát mondtam, hogy berúgja. És... Nem tudok jól rajzolni. Nem szép. Jézus, te mit választottál? Hány betűs ez? Ez egy nagy épület. Ez egy nagy épület. Sok ablak van rajta, jó, ezek bőven kisebbek. Itt a nagy főbejárat. Tehát... Igen. Itt általában sok ember szokott élni, de annyit segítek, hogy nem panelház. Fizetni kell, hogy lakj itt. Vagyis hát nem az, hogy laksz itt, hanem ideiglenesen laksz itt. Egy hétig. Jó, mondjuk ezzel sokat segítettem, az a baj. Emeltes az ingatlan. Az ingatlan majdnem. Az ingatlan majdnem. De hogy nevezzük másképp? Szöbetűvel kezdődik. Nem tudom mi lehet. Szöbetűvel kezdődik. Azt tudom eddig. Baszki, nem tudom kitalálni. Mi volt ez? Szálloda. Azt a... Várjál, jó, ez nagyon könnyű lesz. Jújjúj. Big pencil? Vajon mi lehet ez? Azt, de nehéz volt. Megírtam volna, hogy big pencil. Big pencil? Ó, hát ez is könnyű lesz. Igen. Igen, mi ez? Mi ez, pizza? De nem, de a formája majdnem. Volt minden zsúrokon, partikon van ilyen. Bár mindig, ez inkább Amerika, amit most Hát de azt jellegzetes. ki, hallod? Mi ez? Itt elárok, hogy nem keksz. Rajzolj már le jobban, nem tudom mi ez. De itt vannak azok a csoki darabkák rajta. Most baszki, ezt elmondtam, de... Valami süti? Süti. Majdnem. Igen. Na látod, jó van úgy. Na még egy utolsó talán belefér. Hallod, bedobott egyet a süti szörny. Hát az hogy rajzoljam meg? Várjál. Azt mondja, hogy... Ne! Ne, mit csináljak? Jó. Azt mondja, hogy...
szokott lenni faluban. És kitalálja egyből. Hát nem nehéz. Na, srácok, ha szeretnétek más... De ez az utolsó Jaj. Na, beleférni igaz. Jézusom! Jó. Nehéz lesz. Húha. Rajta szokott lenni egy ilyen, itt most mondjuk pont nekünk van ilyenünk, ezt tekergetni lehet, amit most rajzoltam. Tehát hőfogot lehet állítani rajta. Oké. Itt kenyeret szoktak Mit szoktak? Ebbe beledugják a kenyeret. Mi? Ne olyan értelembe fogjátok föl, hogy bedugni konkrétan, de belerakjuk oda a kenyeret. És megsüti. Várja. Várjál már. Én nem nagyon beszélek. Kemence, várja, azt mondja, hogy sütő, pirító, baszod. Na, jó van, na. Eltalálta. Domi shooting word. Aha, ja, persze. De várj, élettem jobb. Ez az első. Na jó van, srácok. Szeretnétek második részt ebből a sorozatból, mert mi nagyon élvezzük, ugye? Nem rossz ez a game amúgy. Mondja. Ha szeretnétek második részt, akkor írjatok kommentet, lájkáljátok a videót. Köszönöm szépen Domi nevében a figyelmet, sziasztok! Sziasztok!